Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája Otto Kernberg, patológiás narcizmus. Itt mélyebben érdekel a téma, ajánlom a könyvét, Határeseti állapotok és patológiás narcizmus. Otto Kernberg neve az szinte megkerülhetetlen a narcisztikus személyiségzavarról szóló diskurzusokban. Kernberg, aki osztrák származású pszichiáter és pszichoanalitikus, hosszú és nagyon figyelemre méltó karriert futott be, amely során jelentős hozzájárulásokat tett a pszichoanalitikus elméletek és a személyiségzavarok megértéséhez. Munkássága különösen fontos a narcizmus és a borderline személyiségzavarok területén, ahol mélyreható elméleteket és terápiás módszereket dolgozott ki. Kernberg leginkább a narcisztikus személyiségzavar pszichoanalitikus megközelítéséről ismert, amely során részletesen feltárta ennek a nagyon komplex pszichés rendellenességnek a belső dinamizmusát és a struktúráját. Kernberg leírta a narcisztikus patológia különböző szintjeit, kezdve az egészséges narcizmustól a nagyon súlyos patológiás formákig, mint például a malignus narcizmus. Kernberg kiemeli a narcisztikus személyiségzavar alappilléreit, mint például a grandiózus énkép, empátia hiánya, a más emberekkel való kapcsolatoknak a felszínessége és a mélyebb érzelmi kötődések kialakításának a nehézségei. Emellett Kernberg fontos szerepet játszott abban, hogy a narcizmust azt ne csupán a patológia szemszögéből, hanem a normál pszichés fejlődés és a személyiségszerkezet részeként is értelmezzük, hiszen szinte minden emberben van narcizmus valamilyen szinten. Munkássága során mindig hangsúlyozta, hogy a narcisztikus vonások spektrumát kell vizsgálni, ahol a normál és a patológiás formák közötti különbségek megértése az elengedhetetlen a hatékony terápiás beavatkozás szempontjából. A narcizmust is, mint tudjuk, egy spektrumon mérik, egy egészséges, úgynevezett primér narcizmus, az pedig szinte minden emberben megtalálható. Kernberg elméletei és gyakorlati megközelítései azok széles körben elismertek és alkalmazottak a klinikai gyakorlatban, ami hozzájárul ahhoz, hogy őt az egyik leghitelesebb és legmeghatározóbb szakértőként tartják számon a narcisztikus személyiségzavar területén. Életműve az nem csupán a pszichiáterek és a pszichoanalitikusok számára nyújt egy nélkülözhetetlen útmutatást, hanem a szélesebb közönség számára is érthetővé és hozzáférhetővé teszi ezt a komplex és gyakran félreértett pszichés jelenséget. Otto Kernberg napjainkban 95 éves. A narcizmus spektrumaira több modell is létezik, tehát, mint tudjuk, van egy normál narcizmus, tehát az egészséges, adaptív, primer narcizmus foglalja magában. Ez a narcizmusnak ez a formája, ez elengedhetetlen az egészséges énkép és az önértékelés kialakításához, tehát az ilyen személyek, az embereknek a túlnyomó része, az képes értékelni, tehát önmagukat és másokat is, tehát rendelkeznek egy egészséges önbizalommal, de nem túlzott mértékben. Az érzelmi, romantikus szerelmi kapcsolatokban pedig képesek valódi intimitásra, empátiára, és nem mutatnak kóros mértékű grandiozitást vagy énközpontúságot, tehát az embereknek a túlnyomó része az rendelkezik egy egészséges narcizmussal. Aztán ott van a narcisztikus személyiségszerveződés, tehát ezek a személyek az egészséges narcizmuson túlnyúló narcisztikus megküzdési stratégiákat használnak, amelyek destruktívak a környezetükre nézve, de ez a szint, ez még nagyon fontos, hogy nem éri el a személyiségzavar, tehát a patológiás szintet terápiával. Azok a személyek, akiknek idézőjelesen csak narcisztikus személyiségszerveződésük van, jó eredményeket lehet elérni. És ott van a patológiás narcizmus, tehát ez a szint a narcisztikus személyiségzavar diagnosztikai kritériumaihoz kapcsolódik. Az ilyen személyek azok egy grandiózus énképpel rendelkeznek, és másokat gyakran kizsákmányoló módon használják fel az embereket, irigyek, valamint képtelenek az empátiára, kapcsolataik azok pedig felszínesek, és
nagyon gyakorta manipulatívak. És van még egy szint, a legsúlyosabb narcisztikus patológia, tehát ez a szint, ez a legsúlyosabb formát foglalja magában, ahol az adott személy viselkedése az már szinte pszichopatás vonásokat mutat, tehát ezek a személyek, ezek rendkívül manipulatívak, képtelenek a valódi érzelmi kapcsolatokra, és nagyon gyakran mutatnak antiszociális, tehát pszichopata viselkedést. A narcisztikus patológia esetén az adott személy az teljesen érzéketlen mások érzései és szükségletei iránt, és szélsőséges esetekben akár bűncselekményeket is elkövethet, tehát ők a narcisztikus pszichopaták, a spektrum legfelső tagjai, a malignus narcisztikusok. Kernberg tehát az egészséges narcizmustól a súlyos patológiás formákig terjedő spektrumot mutatja be, és ez a megközelítés ez segít a terapeutáknak abban, hogy pontosabban diagnosztizálják és differenciálják a narcizmusnak a különböző fokozatait, és ennek megfelelően alakítsák ki a különféle terápiás stratégiákat. A spektrum az hangsúlyozza, hogy a narcizmus, tehát ez nem egy homogén állapot, hanem ez különböző szinteken és formákban jelentkezhet, amelyek különböző kezelési megközelítéseket igényelnek. Otto Kernberg részletesen leírta a patológiás narcizmusnak a jellemzőit, tehát Kernberg a patológiás narcizmust, mint a személyiségzavar egy nagyon súlyos formáját írja le, ahol az adott személy pszichés struktúrája az nagyon mélyen sérült, néhány kulcsfontosságú elem, ahogyan Kernberg a patológiás narcizmust bemutatja. Grandiozitás. Kernberg szerint a patológiás narcizmus központi eleme a grandiozitás, ahol az adott személy az túlértékeli a saját fontosságát, túlértékeli a saját képességeit, a sikereit, tehát mindent túlértékel önmagával kapcsolatban. Tehát ez a grandiózus önértékelés, ez arra készíti őket, hogy másoknál felsőbbrendűnek érezzék magukat, és megfigyelhető, nagyon gyakran elvárnak egyfajta különleges, kivételezett bánásmódot. Empátia hiány, tehát itt az affektív, az érzelmi empátiát értjük, a patológiás narcisztikusoknak nagyon súlyos érzelmi empátia hiányuk van. Kernberg rámutat arra, hogy a patológiás narcisztikusok azok képtelenek a valódi együttérzésre, képtelenek mások érzelmi állapotának az átérzésére, ez pedig nagyon gyakran vezet felszínes, manipuláló, interpersonális kapcsolatokhoz. A narcisztikusoknak, mint tudjuk, úgynevezett hideg empátiájuk van, az érzelmi komponens az, ami hiányzik náluk, viszont kiváló kognitív empátiával rendelkeznek, tehát az azt jelenti, hogy értenek mindent, értik, hogy miért sír egy ember, de egyszerűen nincs meg nekik a beleérző képességük. Menjünk a következőre, interpersonális kizsákmányolás. Otto Kernberg kiemeli, hogy a patológiás narcisztikusok azok kihasználnak másokat, hogy kielégítsék a saját szükségleteiket, vágyaikat, tehát az embereket, azokat eszköznek tekintik a saját céljaik eléréséhez, és nem veszik egyszerűen figyelembe a mások érzéseit vagy jogait. Idealizált én versus valódi én. Tehát Kernberg szerint a patológiás narcisztikusok egy idealizált ént tartanak fenn, amely egy fantasztikus, mindentudó, olyan istenszerű kép, ez az idealizált én, ez a hamis én, ez egyfajta védelmi mechanizmus, amely megvédi a narcisztikust a valós énjének az érzékenységétől, a gyengeségeitől. Tehát az idealizált én az grandiozitást, különlegességérzetet, felsőbbrendűséget biztosít a narcisztikus számára. Ez a hamis én vagy idealizált én egy olyan kép, amely nem valós, de amelybe a narcisztikus az belekapaszkodik, hogy megvédje magát a belső bizonytalanságoktól, a sérülékenységtől. A valós én az pedig Kernberg szerint egy sérülékeny, traumatizált kisgyermek. Ez az én rész, az egyén valódi érzelmi állapotát tükrözi, amely tele van félelmekkel, tele van bizonytalansággal, tele van érzelmi sebekkel. A belső traumatizált gyermek, tehát a valós én gyengeségei és a traumatizáltsága miatt a narcisztikus ezt a belső gyermekét ezt elrejti, és helyette mi az, amit láthatunk, az pedig a hamis én. Következő az irigység és düh.
Kernberg szerint a patológiás narcizmusban az irigység és a düh az egy központi szerepet játszik, ez pedig mélyen befolyásolja az adott személy viselkedését és a kapcsolatait. Patológiás narcisztikusok azok nagyon mély irigységet éreznek mások sikerei, mások boldogsága iránt, amit a másokkal való folyamatos összehasonlítgatás okoz nekik. Az irigység miatt hajlamosak mások sikereit, mások értékeit egyszerűen leértékelni, ez pedig nagyon gyakran vezet náluk önsorsrontó viselkedéshez is. Ezzel párhuzamosan az intenzív düh, különösen a narcisztikus düh, az jellemzően akkor jelenik meg, amikor a narcisztikus úgy érzi, hogy valaki valamiben megkérdőjelezi őt, vagy veszélyezteti az idealizált énjét, a hamisént. Ez a düh, ez pedig destruktív viselkedésekhez vezethet, például verbális, tehát leginkább verbális, de akár néhány esetben tehát fizikai agresszióhoz is, továbbá manipulációhoz és más bántalmazó formákhoz, amelyek a kapcsolatban nagyon súlyos konfliktusokat eredményeznek. Következő, identitás diffúzió. Kernberg elmélete szerint a patológiás narcisztikusok egyik legfontosabb jellemzője az identitás diffúzió, amely az identitás mag hiányát jelenti. A narcisztikusok nem rendelkeznek egy stabil és koherens énképpel, ez pedig jelentős hatással van a mentális egészségükre, és természetesen a kapcsolataikra is. Az identitás diffúzió következtében a narcisztikusok hatalmas, mérhetetlen belső ürességet, értéktelenségérzést, szerethetetlenségérzést tapasztalnak, amelyet folyamatos önérvényesítéssel és a grandiózus viselkedéssel próbálnak valahogy ellensúlyozni, tehát nem rendelkeznek egy stabil, koherens énképpel, az identitás stabilitásának a hiánya miatt pedig nehézséget okoz számukra, hosszú távú, mély érzelmi kapcsolatok kialakítása másokkal. Az énkép hiányosságai és az ebből fakadó bizonytalanság miatt a narcisztikusok azok másoktól várják el, hogy megerősítsék őket, értékeljék őket. Tehát Kernberg szerint ez a belső üresség és identitásbeli zavar, ez kulcs szerepet játszik a narcisztikus személyiségzavar kialakulásában. Következő a fragilis önértékelés, tehát törékeny önértékelés. Annak ellenére, hogy a patológiás narcisztikusok, mint tudjuk, gyakran mutatnak egy ilyen nagyzoló, erőteljes viselkedést, azonban Otto Kernberg az hangsúlyozza, hogy a patológiás narcisztikusoknál az önértékelés az rendkívül törékeny. Tehát a narcisztikusoknak ez a felszíni magabiztossága és ez a felfújt, grandiózus énképe mögött nagyon, nagyon mély bizonytalanság és sebezhetőség meghúzódik, tehát bármilyen kritikát vagy visszautasítást, az rendkívül fájdalmasan élnek meg a narcisztikusok, ez pedig gyakran dühös, vagy a másik félet visszahúzódó reakciókat vált ki náluk, és ezek a reakciók a belső sérülékenységüknek a megnyilvánulásai, és arra irányulnak, hogy megvédjék ezt a nagyon törékeny önértékelésüket a további sérülésektől. És igen, az ilyen viselkedés az gyakran már nagyon nehezíti a konstruktív visszajelzéseknek az elfogadását, és a valódi önfejlesztést, mivel minden kritika az énképük alapjait fenyegeti a narcisztikusoknál, és Kernberg szerint ez a nagyon törékeny önértékelés és a mögötte rejlő mély bizonytalanság az egyik fő oka annak, hogy a patológiás narcisztikusok azok nehezen kezelhetőek terápiás környezetben. Következő intenzív és instabil kapcsolatok. Kernberg szerint a patológiás narcisztikusok kapcsolatai azok nagyon intenzívek, de instabilak. Tehát kapcsolataikban nagyon szélsőséges idealizáció, leértékelés, ez az, ami váltakozik, ami egyértelműen nagyon gyorsan tönkre is vágja a kapcsolataikat. 9-es védelmi mechanizmusok. Kernberg rámutat, hogy a patológiás narcisztikusok primitív védelmi mechanizmusokat alkalmaznak, mint a hasítás, az idealizáció, leértékelés, projekció. Tehát a hasítás az az, amikor során az adott személy a világot és az embereket azt egyszerűen felosztja, fekete-fehér kategóriákra bontja, tehát mindenkit vagy teljesen jónak, vagy teljesen rossznak látva.
Az idealizáció és a leértékelésnek a mechanizmusai révén az embereket pedig felváltva magasztalják, vagy leértékelik, ez pedig segít nekik fenntartani ezt a saját grandiózus, tökéletes, túlkompenzált énképüket, a projekció során pedig a saját negatív érzéseiket, vagy a hibáikat egyszerűen másokra vetítik, tehát elkerülve ezzel az önkritikát és az önvizsgálatot. Ezek a primitív védelmi mechanizmusok, ezek rövid távon segíthetnek nekik megvédeni a törékeny önértékelésüket, azonban hosszú távon jelentősen rontják az interpersonális, tehát a személyközi kapcsolataikat. A hasítás az például polarizált érzelmi reakciókat eredményez, így nem tudnak egyszerűen stabil kapcsolatokat kialakítani. Kernberg szerint ezek a primitív védelmi mechanizmusok megértése és kezelése az elengedhetetlen patológiás narcizmus hatékony terápiájában. Összességében Otto Kernberg leírása szerint a patológiás narcizmus az egy komplex és nagyon mélyen gyökerező személyiségzavar, amely súlyos hatással van az a személy pszichológiai működésére és társas kapcsolataira. A patológiás narcisztikusok azok szenvednek a saját belső konfliktusaiktól és instabilitásuktól, tehát miközben másokat kihasználnak, bántalmaznak a közvetlen környezetükben. Otto Kernberg annak ellenére, hogy már nagyon idős, ő továbbra is aktív és jelentős szereplő a pszichoanalízis és a pszichiátria területén, akadémiai, kutatói, klinikai tevékenységei révén pedig továbbra is hozzájárul a személyiségzavarok megértéséhez és kezeléséhez. Munkássága és az egész életműve az egy hatalmas hatással van a szakmára, és biztosítja, hogy az öröksége az hosszú ideig fennmaradjon. A hasítás, amúgy még annyit elmondanék, hogy az amúgy a borderline-okra is nagyon jellemző, viszont jelentős különbség van a borderline és a narcisztikus hasítás között, akit esetleg érdekel bővebben, a napokban csináltam erről egy összefoglaló videót, az itt meg tudja tekinteni a YouTube csatornámon. Köszönöm a figyelmet, ennyit mára, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!